Üdvözlöm Önöket! Zila László, mestercukrász vagyok. 25 éve önálló cukrásziparos. A vendéglátásban fontos a szakmai megújulás, a fejlődés, hogy vendégeink elégedettek legyenek és visszajöjjenek. A filmben bemutatjuk Önöknek a Zila kávéházat és éttermet, valamint Zila László a világon egyedülálló, szabadalmaztatott találmányát, a Zila tortaformákat. Kávéházunk több mint 100 éves. Lövőháznak építették. Ma már műemlék jellegű épület, amely 320 fő befogadására alkalmas. A cukrászdai és kávéházi részen 80, a galérián 120 fős rendezvények bonyolíthatók le. Éttermi részünkben, a teljesen üvegfalú platánkertben, valamint a téli kertben együttesen szintén 120-an tudnak helyet foglalni. Nyáron a teraszon, a gesztenyefák árnyékában 140 vendég hűsölhet és élvezheti grill ételeinket. Kávéházunkban 76-an dolgoznak, melyből 26-an tanulók a cukrász, szakács és a felszolgáló szakmákból. Fontos számunkra az utánpótlás nevelése, megfelelő szakemberekkel. Szakács és cukrászmestereink számos hazai és nemzetközi versenyen elért kitűnő eredménnyel büszkélkedhetnek. Csúcstechnológiás gépeket használunk, melyekkel biztosítható a szakmai fejlődés, és amelyek hozzájárulnak az újdonságok kifejlesztéséhez. Sokat foglalkoztam a gondolattal, hogyan lehetne olyan süteményt készíteni, amely hasonlatos a bombonhoz, illetve a tányérdesszerthez, mindkettőre jellemző az, hogy folyékony öntettel készülnek. Így jutottam el a különböző formákhoz, amelyben kialakítottam egy üreget a folyékony öntetek részére. Az első kísérleti mintadarabokat gipszből mintázva készítettük, ezt követően pedig rozsdamentes anyagból. 2 évig kísérleteztem, mire elkészültek a végső formák szilikonból, rozsdamentes acél kerettel. Ez a világon egyedülálló technológiát adó szilikonforma szabadalommal védett. A Zila tortaforma pedig bejegyzett védjegy. A jelenleg használt formák 12 vagy 8 szeletes kerektorták, valamint 25 darabos 4x4 cm-es falatkák készítésére alkalmasak. Folyamatban van további formák gyártása is. Például olyan, amely fingerfood készítésére alkalmas. Ezek a szilikonformák saját gyártásúak, megfelelnek az élelmiszerbiztonsági előírásoknak, egyaránt süthetők és fagyaszthatók is. Szeretném Önöknek bemutatni a technológiát, hogyan használhatják cukrászdák, éttermek, szállodák és parti szervizek. A bemutatót a cukrászműhelyben kezdjük, majd a konyhába kalauzoljuk Önöket, ahol megmutatjuk a sós piskóták elkészítésének módjait, valamint megismerkedhetnek a hidegen készült, töltött terrénekkel, pástétomokkal, fűszeres mártásokkal, valamint hogy mindezeket hogyan alkalmazhatják köretként meleg ételekhez. Végül a Zila kávéház platánkertjében az összes cukrászati, konyhai félkész terméket kikészítjük, díszítjük és a büféasztalon tálaljuk. Elkészítjük a répatortát, ez egy sütési technológiával fog elkészülni. 2 formát fogok felhasználni, a kockát, illetve a tortát. Belehelyezzük a cukrot a tojásba, majd összekeverjük habverővel, majd miután összekevertük, belehelyezzük a gépbe, és felverjük kemény habbá.
formákat előkészítjük sütésre, és kifújjuk forma leválasztóval, ami egy természetes alapanyagból készült, tehát lényegében egy margarin alapanyagból készült. A formát vastagon fújjuk ki, ennek az a célja, hogy véletlenül se ragadjon bele az anyag, amit belehelyezünk. Előkészítjük az üsbe a répát, illetve az olajat. Összekeverjük a száraz anyagokat, majd a felvert tojást belerakjuk a répához. Előkeverjük, majd a száraz anyagot hozzáadjuk keverés közben az alapmasszához. Kikevert masszát kanállal belehelyezzük a formába. Az így elkészített répatorta alapot behelyezzük a sütőbe, 170 fokon 55 percig fogjuk sütni. És elkészítjük a sós piskótát. Ennél a piskótánál elsődleges feladat, hogy a szárított zöldséget beáztassuk a vízbe. A liszt kivételével minden alapanyagot belehelyezünk a tojásba. Majd a legvégén belehelyezzük szárított zöldséget, amit beáztattunk. Kicsit összekeverjük. Majd belehelyezzük a gépbe. Kifújom a formákat, mivel hogy sütni fogunk benne, és hogy nehogy beleragadjon a termék, ezért egy kicsit vastagabban. Majd az előre kimért lisztet beleszórom. Beleszórt liszttel egyneművé keverem. A bekevert masszát belerakom a formába. A betöltött formákat berakom a sütőbe. Eperkrémmel fogom megtölteni a 3 különböző előre kifújt formát. Először be fogom keverni az eperkrémet. Vanília pudingba az epervelőt belehelyezem, majd egyneművé keverem.
Hozzáadom a citromsavat, és azzal is elkeverem. Tejszínhab felét hozzáadom, majd egyneművé keverem. Majd hozzáadom a tejszínhab másik felét. És lazán összekeverem. Az előre fölmelegített zselatint beleöntöm a félkész habomba. A bekevert krémet elosztom a 3 formába. Majd tömörítem a krémet a formában, hogy ne legyen levegő buborékos. Érdemes a krémet egy kicsit lágyra hagyni. A letömörített krémre rárakjuk a krémet, a többi krémet, majd elsimítjuk a krémet, és az előre kisütött piskótát ráhelyezzük. Az így betöltött tortákat behelyezzük a sokkolóba. Csokoládémusszal fogjuk betölteni a 3 különböző formát, a 8 szeletest, a 12 szeletest, illetve a kocka formát. A felolvasztott csokoládét belerakom az üstünkbe. Majd hozzáadjuk a felvert tojássárgáját. Összekeverem. Majd hozzáadom a tejszínhab felét. Egyneművé keverem. Majd hozzáadom a tejszínhab másik felét. Majd lazán összekeverem. Az előre felmelegített zselatint beleöntöm az alapkrémbe, és jól elkeverem.
így elkészített muszkrémmel betöltöm a formákat. Majd tömörítem. Majd lezárom piskótával a tetejét. Majd berakom a sokkolóba. Kisült a répatortánk, és kifordítjuk a formából. Előtte meghintjük cukorra. Majd ráhelyezünk egy papírt, és egy másik lemezre ráfordítjuk. Óvatosan a torta szélétől fölemeljük a sütőformát. A kisült süteményt keretből kivágjuk. Majd leemeljük a karikát. És kisütöttük a répatortát. A világújdonság tortáknak egy olyan verzióját fogom bemutatni, amikor formaleválasztóként csokoládét használunk. Következőképpen az előkészített formába beleöntöm a csokoládét. Bőven, hogy ellepje a kiálló darabokat. Kicsit megmozgatom, teljesen bevonja, és utána egy határozott mozdulattal visszafordítom. Hagyom kicsit lecsepegni, utána visszafordítom, és amíg meg nem merevedett csokoládét, vékonyan beszórom morzsával. A morzsa egy úgynevezett kötőhidat hoz létre a csokoládéréteg, illetve a krém között. Hagyom egy picit merevedni a csokoládét, közben elkészítem a krémet. Sárga krémet átkeverem. Hozzáadom a tejszínhabot. Lazán összedolgozom vele. Majd az előzőekben felmelegített forró zselatint. Utána rátöltöm a tortára. Tömörítek.
Lezárom egy piskolt alappal. A sokkolóban kifagyasztom. Most megmutatom, hogy miként kell leszedni a krémmel betöltött tortaformákat a tortáról. A sokkolóból kiveszem, majd megfordítom. A formát óvatosan, hőlégfúvóval átmelegítem. Átmelegítettem, egyszerű mozdulatokkal leválasztom a betöltött tortáról. A betöltött torta így néz ki. Hőlégfúvóval leszedjük a fémkarikát a tortáról. Az átmelegített karikát lehúzzuk a tortáról. És így megkapjuk a torta alapunkat. És egy olyan verziót fogok bemutatni, amikor a formát minyonok készítéséhez használjuk fel. Első lépésként kifújom a formát. Ez szögletes, elegendő így két irányból. Utána egy főzött krémet tovább fogok dúsítani őrölt pörköldióval, illetve egy kis édesmorzsával, és megbolondítom egy pici rummal. Összekeverem. Utána a formába fogom tölteni. Picit eligazítom. Még egy kis krémet adok itt a sarkába hozzá. Tömörítés következik. Majd lezárom egy piskolt alappal. És beteszem ezt is a sokkolóba. A sokkolóból kivett kockaformát, amiről leolvasztottam a fémkeretet, most megtöltöm dióval és rummal gazdagon ízesített fehér csoki ganázsal. Ráöntök egy adagot a közepére, és akkor szépen elkezdem így teríteni. És ahol még igényli, ott kitöltöm a lyukakat. Szépen egyenesre kenem az egészet. Lezárom egy piskótalappal. Majd egy rövid hűtés után felvágjuk és a szokásos módon áthúzzuk fondánnal. És ez egy olyan verziója a minyonoknak, amikor folyékony tölteléket tartalmaz, így nagyon hasonlít a bombonra, mégis minyon. A szilikonformáink konyhai alkalmazását szeretném bemutatni. Háromféle dolgot fogunk elkészíteni. Egy hideg roquefort terrint, amit medvehagymás tofuval, illetve egy céklás krémmel fogunk tölteni, egy édes burgonya felfújtat, illetve egy csőben sült polentát. Első körben a polentánkat megfőzzük, amiben tejszín, illetve víznek a keverékében fogom a kukoricadarát felfőzni. Amíg a polentánk elkészül, megmutatom a roquefort tenningnek az összeállítását, amiben roquefort sajtot, medvehagymás tofut, tejszínt,
Aszpikot használunk, ez mint kötanyagként funkcionál benne, illetve az egészhez egy sós piskóta lappal egy kérget, egy alapot képezünk. Kutterben kikevertük már előre a roquefortunkat medvehagymával, illetve a tejszínnel. Készítettünk külön egy 14-es aszpikot, amit majd hozzá fogok keverni. Az aszpikunk kb. 30-32 fokon áll jelen pillanatban, hogy ne folyjon el nagyon a keverékünk, teljesen egyneművé váljon a dolog. Ezután egy picit majd félreteszem, állni hagyom. Kicsit morzsolunk bele majd a tofuból, illetve a roquefort sajtból. Ez azért ajánlatos, mert a vágási felületnél kellemesen mozaikos hatás kelt majd. Lényegében gorombára vágtuk a járulékos anyagokat hozzá. Szépen lassan átkeverem vele. Természetesen ízlés szerint egy pici bazsalikom, akár egy csörtnyi majorannal adható még hozzá, fehérbors, és illetve a só aránya, ami intenzívebb ízhatások kihozására kicsit több, mint egy átlagos pástétomnál vagy terinnel. Éppen a töltés miatt lesz majd ez jelentős. Szépen lassan bele fogjuk önteni a előre lehűtött formánkban. Hogy teljesen egynemű anyagot. Teljesen kitöltöm a réseket, itt a fal mellett is. Abszolút nem maradjanak lyukak benne. És ezután egy picit tömöríteni fogjuk. És most jöhet a piskót alapunk. Előre megsütünk. Szépen a formában illeszkedjen. És hűtőszekrényben 3-4 órát pihentetjük. Közben elkészült a polentánk. Forma leválasztóval befújom a szilikonformát. Azért lesz ennek jelentősége, mert ezt még hőkezelni fogjuk. Még kombipároló sütőbe be fog menni. Egy 130 fokon fél gőzzel egy 20 percig ülepítem, illetve pirítani fogom majd a tetejét a polentánknak. Nagyon jó, köszönöm. A tejszíntől egy kellemes lágyállagú krémet kaptunk. Ezt betöltjük a formába. Most megpróbáljuk úgy berakni, hogy teljesen beszivárogjon, illetve befolyjon a rések közé. Sűrűbb állagú, mint bármilyen krém, amit használunk ehhez a formához, ezért szépen alaposan bele kell nyomkodni. A sarkukat is kitöltje teljesen. Egy picit tömörítünk rajta. És mehet a sütőnkbe. Elkészítjük a burgonya felfújtunkat, amihez az édes burgonyát sós vízben megfőztük, a parajt, amit belekevertem már ebbe a masszába, parajt egy pici vajon, fokhagymával, fehérborssal átpirítva, csak annyira, hogy felengedjen, megforgatjuk, hozzáöntjük a burgonyahabunkhoz, öntök hozzá egy nagyon pici lisztet, amit már kimértünk előre, illetve egy kevés burgonya pehely. Ezt hozzáadva,
illetve tojásfehérje habot fogunk meg belekeverni. A tojás sárgáját már az alapkrémünkbe belekevertük, és ezt szépen lassan el fogjuk keverni, amit szintén a forma leválasztóban befújt formába fogunk tölteni, és az egészet sütőbe, száraz hőbe, ilyen 160 fokos hőmérsékletre egy órán keresztül sütjük. És nagyon óvatosan fogom hozzákeverni a tojáshabot. Laza, egynemű állapotú legyen a masszánk. Nagyon óvatosan beletöltve, hogy kitöltse a köztes réseket. Szintén tömörítjük. És a maradék burnyapehelyjel beszórjuk. Egy szép pirított kérget fog neki adni, és betesszük az előbb melegített sütőbe. Elkészítettünk egy sós tortát, amit háromféle krémmel töltöttünk meg. Egy libamájkrém, egy sajtkrém, illetve egy sonkakrém. Ezt fogjuk bedíszíteni most, közben pedig megmutatom a melegkonyhai alkalmazásnak a tárolási formáit. Jelen pillanatban a burgonya felfújtunk, illetve a tűrben sült polettánk látható a tányéron. Ez betálalva készformában így néz ki. Ehhez készítünk egy ételt is, amit be fogunk majd mutatni, illetve a hideg konyhai oldalról a Roquefort terrinénket, amit jelen pillanatban egy fügebalzsamos céklakrémmel töltöttünk meg. Ezt feltálaltuk egy angolnához, pici kis salátával, fűszerolajakkal. Ez az alapvető konstrukció a hideg előételeknél. A krémeket, amiket a tortába töltöttünk, ezekbe a kockákba akár fingerfoodokként használható formában, illetve büféasztalokra kínáló falatokként betálalva készítettük el. Melegkonyhai alkalmazásnál a burgonya felfújtunkat könnyű kis salátával, illetve egy szárnyas sülttel komponálva tálaltuk be. A dekor folyamatokba akár friss zöldségeket, csirákat, chipseket tudunk használni. Elkészítettem külön a sós kockánkat úgy, hogy egy pici kis zsülenre vágott jégsalátát töltöttünk bele, picit lazítja az állagot, és a kész sajtkrémemet, ami enyhén aszpikos kötéssel van ellátva, ezt fogom most beletölteni a kockába.
és elérkezett a torták betöltésének, illetve díszítésének a stádiuma, és szeretnénk önöknek bemutatni két oldalon van, két kollégám segítségével, az egyik oldalon a borost, illetve a másik oldalon egy joghurtos erdei, illetve egy vegyes tortának a betöltését, illetve díszítését. Jó magam egy karamellt fogok betölteni. Szeretnénk bemutatni önöknek a kollégám egy epres variációt, amit természetesen nem csak kockában, hanem a kétfajta kedvelt tortaformában, a 8 szeletes, illetve a 12 szeletesben. A másik kollégám egy sült piskótát fog betölteni, vaníliakrémmel, piskótával fogja lezárni. Jó magam pedig egy meggyes piskótát fogok betölteni, egy különleges meggyszósszal, meggyel fogom díszíteni, majd zselézem.
egy márványos betöltéses technológiával készült terméket, illetve egy csokoládémusszal betöltött terméket, valamint egy trópusi gyümölcsökkel földíszített joghurttortát fogunk bemutatni. Újabb lehetőségeket szeretnénk bemutatni a formák felhasználásával, úgynevezett tányér desszerteket, illetve desszert variációkat. A két kollégám mellettem kifejezetten tányérdesszertet, én viszont egy parfé variációt szeretnék önöknek bemutatni. Szeretném önöknek bemutatni Pataki János urat, a Magyar Cukrászipartestület és a Világszövetség elnökét, és megkérem, hogy ajánlja a technológiát. Örömmel teszem az ajánlást, hiszen végre egy igazi magyar innovációval találkozhatunk. Ez a mi szakmánkban ez idáig nem volt gyakori. Zila László barátom és kollégám egy teljesen újszerű süteménykreációhoz teremtett alapokat. Ezekkel az eszközökkel a sütemények széles variációját tudják a kollégák és a hobbi szakácsok, cukrászok előállítani, hiszen sós és édes változatban is készíthetőek. Azt gondolom, hogy a kreatív alkotásnak semmit sem szab határt, hiszen a szerszámok újszerűsége, sokfélesége lehetővé teszi, hogy egy teljesen új termékcsaládot készítsünk és kínáljunk a vendégeinknek. Szeretném bátran javasolni mindenkinek, aki szeretné megújítani választékát, szeretne versenyképes maradni és szeretne a vendégeinek új termékeket készíteni az üzletében. A DVD részletes recepteket és leírásokat találhatnak a termékek elkészítéséről. Rengeteg friss gyümölcsöt használhatunk a sütemények készítéséhez.
de ha hirtelen nagyobb igény jelentkezik, vagy egy hirtelen csoportba esik, nincs kéznél elegendő friss gyümölcs, bátran elram figyelmükbe az MGL Video Delicat termékét, amely kimondottan ehhez a technológiához készített prémium minőségű gyümölcsszószokat jelent. Mindenféle mesterséges anyag nélkül, természetes gyümölcstartalommal, magas gyümölcshányaddal készült öntetek nagyban megkönnyítik a termékek elkészítését. A Zilla tortaforma termékcsalád nem más, mint egy eszköz az ön kreativitásának megvalósításához, igazi kézműves cukrásztermékek előállításához. A termékcsaládhoz kapcsolódó professzionális technológiát mestercukrászaink fejlesztették ki, rendszeres tesztelés és ellenőrzés mellett. További információért látogasson el weboldalunkra a www.zillatortaforma.hu címen.